Oké. Hello, hogy hívnak? Járok Richárd vagyok, Pakoszát Lászlón születtem, és ágyba. 1974-ben, 35 éves vagyok, és szexi. Oké. És milyen itt Szent Lászlón lakni? Nagyon-nagyon gyönyörű, megmondom miért. Következő van. Vannak olyan csávók, meg olyan srácok, meg olyan gyönyörű lányok, meg stb. Ez enyém az egész világ. Értem. És Úgy érzem magam, de van mikor meg nem. Most van egy ilyen sztorim, hogy rögtön mondom. vetkőz nyugodtan. Van egy ilyen sztorim, hogy kérem szépen, Ricsi vagyok, ugye, engem úgy hívnak, hogy Járok a Richárd. Pakoszát Lászlón születtem, 1974-ben, március 28. Ez egy dolog, ebben már lehet ugye fölvenni kölcsönt is. Na most kérem szépen, Ricsike nem buta gyerek, itt agyilag nem buta, hanem a következő van. Ugye elmegyek a szomszéd faluba, vagy mit tudom, elmegyek ide a szomszédba, és köszönöm szépen. Mit kaptál, Ricsi? Azt hittem kapok egy negrót, vagy egy szívinfarktus. Na most, hú, de jó. Slány, meg fiú. Ő lány. Lány, rössögge, dehogy is. Na és még egy kérdés. Van neked csajod? Vagy szoktál szexuális életet élni? Igen. Na most a Macskáltad? következő minden istenálatom. De akkor csinál így. Csinálom. Kérem. Én vagyok a világ legjobb szebb embere. Így van ez. Embere? Világon legjobb embere. De várjál, javítsunk, nem embere, állata. Na, mehet, nyomatod. Állata, semmi közöm az állatokból. Na most lehetséges az, hogy ugye ez a szexügy, ez néha, na, rám néző, milyen gyönyörű, nem tudom. Slány, fiú? Ki gyönyörű? Ő. Ő? Azt nem mondanám. De igen. Slány, vagy fiú, most komolyan, gyere Richárdnak hívnak. Hogy hívnak? Ádám. Tudod, Bózsinak a fia. Ja, akkor jó. Ez ő dolga. Magán. Egy kicsit szomorkás. Táncolj, táncolj. De ne gyere közelebb, ott marad, táncolj. Egy kicsit belősze, e boldogtalanság. Azaz. Egy kicsit úgy érzem magam, ide dúlszás ki.